Sziasztok! Itt újra Vidéki Srác. Egy újabb tesztvideóval érkeztem, ami nem más, mint a San Fabio Limonata d'Arancia, vagy hogy kell mondani. Ez olasznak tűnik igazából, de a Penny gyártja, a Penny-nek ilyen saját márkás üdítője, vagyis hát a Penny prémium kategóriás prémium kategóriájának a saját üdítője. Akkor így mondom, elnézést. San Fabio ugye kapható tészta, mindenféle cucc. Amit tudni kell róla, hogy van egy másik változata, az a citromos. Ez most a narancsízű szénsavas üdítő itala. 18% gyümölcslé tartalommal, és 330 ml-es, így néz ki. Ugye megkapta maga azt a San Fabio-nak a feliratát, illetve ugye a premium kategória, és ugye itt van a logója is a San Fabio-nak. Limonata d'Arancia, vagy hogy nem tudom, hogy kell pontosan mondani. Hát elég érdekes, hogy most kaptunk egy ilyen üdítőt is, ilyen is elérhető most már a Penny-ben. 130 forint. És hát szerintem térjünk át az üdítőre, illetve még annyira kitérnék, hogy nekem kifejezetten tetszik a doboza, de hát ugyanolyan minőséget várok, mintha mondjuk egy piskotát ennék, mert van ilyen kókuszos, magyarós ilyen piskotájuk, az nagyon finom és ízlik nekem, hát üdítőre kíváncsi leszek erre a narancsosra. Szerintem tényünk át, nyitófül az ugye így néz ki. Nos, tehát felbontjuk, úgyhogy sokat várok tőle, kellemesen szeretnék benne csalódni, nem az, hogy hú, meg ilyenek, hanem tényleg szeretném, ha jó lenne. Illatra stimmel minden, narancsos színre is ugye stimmel, lehet látni is. Egészségetekre! Háú! Nos, kapásból tudnám hasonlítani, ami nem más, mint az ilyen Tesco-s féle, az ilyen olcsó fajta. Hát ugye arról van szó, hogy ez ilyen prémium kategória, azt nézzük ugye a San Fabio. Prémium kategórián belül alacsony szinten van, ugyanis a Tesco-s is egy ilyen, hát a Tesco-s az ugye alacsony szinten van, ha idézelesen mondjuk, mint látjuk ugye az energiaitalai itt is ilyen, meg ilyenek. Hát nem vagyok elragadtatva tőle, de nem is azt mondom, hogy nagyon rossz. Hát ha pontoznom kell, már pedig pontozom is, akkor a dobozra adnék 10/10-et, nagyon tetszik, nagyon stílusos, szerintem. A San Fabio-hoz hasonló, ugye, hogy a hasonlítható, ugye, mert ugye ez egy prémium kategória, csak az alacsony szint, ugye, ahogy mondtam. És hát az üdítőjén azt mondom, hogy egy kisebb fajta, hogy most mondom, idézőjelesen robbanást vártam volna, hogy valami jobb fajtát kapunk, de nem, hanem ugye ezt az alacsony szintet. Vagyis, ha mondhatom, akkor én azt mondanám erre az üdítőre, erre a narancsos ízesítésű üdítőre, hogy olyan 10/5-öt kapja meg tőlem, úgy felest kapok, felest adok neki, mert hogy nem csalódtam kellemesen benne. Én ennyi lettem volna, mint Vidéki Srác. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el lájkolni, és ne felejtsetek el követni mindenhol. Lent a leírásban, mert lent lesz az Instagram, Facebook, TikTok, illetve az e-mail, ha szeretnétek nekem valamit küldeni, akkor nyugodtan oda küldhettek üzenetet, vagy bárhová. TikTokon is elérhettek, ott van 7400 valahány követőm, vagy lehet, hogy már van 7500, nem tudom. Ott is elértek, illetve Facebook, illetve ugye Instagramon is elértek. Köszönöm a megtekintéseket, én Vidéki Srác voltam, legközelebbi videóban találkozunk, sziasztok!